amerikai váltóban. Igaz, hogy csak az előfutamban, és az elődöntőben futott, de miután résztvevő volt, és ugye a döntőt megnyert az amerikai váltó, ezért ő is világbajnoknak számít. Az idei top 10-es listából az időeredményeket nézve Kirani James, Tony McQuay, valamint Stan Gardiner található itt ebben a mezőnyben. Hát azt gondolom, hogy régen volt ilyen 400. Ugye egyedüliként idén 44 másodpercen belül Sean Merritt található csak, aki Eugene-ban, az amerikai válogatón futott 43-97-et. De hát a 44-08 az nagyon-nagyon közel van, mert az eredmény. Szépen elállt a szél, szépen lassan elcsendesedik az idő, a tekintetben is. Nézzük, mit tud Kirani James a négyes pályán. Esetleg megveri-e őt valaki, esetleg Stan Gardiner oda tud-e érni, és meg tudja-e védeni tavalyi elsőségét. Hát meglátjuk majd. A négyes pályán tehát a grenadai olimpiai és világbajnok előtt az amerikai Tony McQuay, és ez érdemes lesz odafigyelni. Stephen Gardinerre is a hármas pályán. Egyelőre a helyettesen a Trinidad McQuay az, aki nagyon bekezd, és aztán most már Kirani James is elindul ott a négyes pályán, és bizony ráfut az előtte futó amerikai Tony McQuayre. 200-hoz érvek vagy, és itt most már teljesen egyértelműen Kirani James az első, és ugye ahogy ezt szokták mostanában a profik ott fönt, a harmadik század egészen elképesztően megfutja Kirani James, és ahogy befordulnak a célegyenesbe, ott 300-nál nagyon magabiztosan áll az élen. Tom Cherin az egyes pályán nagyon jól tartja magát, elindul Kirani James is, megpróbál utána jönni ott Tony McQuay, de Kirani James-é a győzel 44-62. Nem lesz versenycsúcs, ezt megadja Stephen Gardinernek, de a 44-62 kifejezetten jó eredmény. 44-60 egészen pontosan. Úgyhogy Kirani James-é a győzelem. Tony McQuay jön be. A második helyre.